Lennon. Defoe, ez neki lövőhelyzet, és ott van a második, a 63. percben. Jermaine Defoe pedig folytatja remeklését az angol válogatottban. Hát ez igen. Legutóbb 2-t vágott Hollandiának, azelőtt 2-t vágott Andorrának, most pedig beveszi Szlovénia kapuját is. Itt kapja Defoe a labdát, kiteszi a jobb oldalra, aztán visszakapja Lennontól, átveszi és egyből tüzel két védő között. Handanovic tehetetlen. Remek meglátás, és megpattant a labda, egyébként itt lehetett látni ebből a kamera állásból, mégpedig Alexander Radosavljevic testén, és tulajdonképpen ez be is csapta Samir Handanovicot, így esélytelen volt arra, hogy hárítson. 2-0. Jermaine Defoe ismételten eredményes a válogatottban. 3 meccs, 5 gól. Így tovább Jermaine.